majd még párszor bemutatkozunk, mert úgyis jönnek még többen, és a rollerekről, az elektromos rollerekről fogunk egészen pontosan beszélni. A különböző nyűgjeikről, problémákról, szervizről, tuningolásról, szeretik-e a rollereseket, nem szeretik az e-rollereseket, ha nem, akkor miért nem? Most általában a divat nem szeretni az e-rollereseket egyébként. Milyenek ezek a gépek, milyeneket lehet kapni, látok, te mit javasolsz másoknak? Hát így tömören, lazán ennyi. Ja, még a jogszabályokat se felejtsük el, hogy most itt mi a túró van az e-rollerekkel, lehet-e, szabad-e, érdemes-e, és ezt így mind belezsúfoljuk egy pár percbe. Jó. Ez a profi hozzáállás. Sziasztok! Ahogyan jöttök, majd mindig néha ránézzünk azért a kommentekre, és nyugodtan kérdezzetek, e-rollerekről fogunk beszélgetni, szerintem menő cuccok, tehát én szeretem egyébként, nektek köszönhetem a mostani e-rolleremet is, én baromira bírom, tehát jó cucc, annyi okosan kell használni, tehát valahogy így fejben ott kell lenni ezekhez a gépekhez, én azt gondolom. Tehát bárkinek nem javasolnám, 10-12 éves gyerekeknek, én nem javasolnám, de lehet, hogy most azt mondják, hogy elmaradott vagy, meg minden, de hát, te mit gondolsz? Azt mi se. Azt te se. Aha. Hát, azt mondom, hogy mondjuk a nagyobbakat 14 év alatt ne. Aha. Mondjuk ilyen kisebbeket, azt oké. Aha. Ja, a kisebb gépeket javasolnál akár kisebbeknek is. 20-25-tel, amik mennek. Aha. Mondjuk az 12 éves oké, de ő is legyen fejbe ott, tehát hogy kereszt tudása legyen a gyereknek. Aha. Ja, értem. Ez meg mondjuk a szülő felelőssége, hogy azt mondja, hogy te figyelj, akkor megtanítom a kereszt, vagy valami hasonló, nem is utána ülhetsz rá. Aha, aha. Én múltkor beszélgettem egy Teslás emberrel, a taxiban ültem, és mondom, mit gondolsz? Gondoltam, hogy ha már elektromos autója van, akkor talán az elektromos rollerekhez így kedvesebben fog hozzáállni, és mondom, mit gondolsz? Hát figyelj, majdnem letért az útról, de nem viccelek, addig nyugodt volt, erre menjünk uram, az az út jó lesz, tényleg ilyen volt. Ez csak hirtelen egy mi? Rollerek? Majdnem így hátrafolytam, mit mondtál? És így mondom, hát tudod, ezek a gurulós, tudom, utálom őket, és így nagyon durván kikelt magából. De mondom, amúgy miért utálod őket? És mondja, hogy mert abszolút nem tartják a szabályokat az emberek. Tehát azért azt tényleg nem, össze-vissza mennek, ezt is ott tegyük hozzá. Nem mindenki, azért tisztelet a kivételnek, de tényleg nincs beszabályozva, nincs meghatározva semmi. Akkor most abszolút szabályozatlan, azt mondod? Hát most kezdik szabályozgatni. De jelen pillanatban van bármi szabályozás is az e-rollerekre? Hivatalosan nincs semmi tudomásom szerint. Tehát ha akarnék én, 80-nal mehetnék a Váci úton, erre volt példa. Hát szerintem azért az már valami jogszabályt biztosan üt, de hivatalosan hát... De ha mondjuk 40-nel, 45-tel megyek itt az úton, akkor biztos, hogy nem tud belém kötni. Sisak, most az hogy állunk vele itthon? Sisak elvileg most úgy kötelező, hogy a 45 km/h fölött. És a biztosítás is így van meghatározva, hogy... Biztosítás kell rá? Igen. A nagyobb gépekre 14 kg fölött, vagy... Ez mennyi, bocs, amin ülök például, csak hogy legyen viszonyítási alapom? 26-28. Tehát erre mondjuk már kell, de ennél a sebesség miatt is kell. Mert ez mennyivel tud menni? 45-tel, tehát hogy ez... Ez csak hátsó motoros, ugye? Ez egy motoros. Egy motoros autó. Igen, egy motoros. És ez egy 45-tel azért tud menni. De hogy tiltás van benne, amiért csak ennyivel? Nem, ez igazából... Tényleg ennyit tud? 45-50 kb. Ennyit tud. Aha, szuper. Srácok, ha van valakinek e-rollerre és van véleménye, vagy csak egyszerűen van véleménye roller nélkül, nyugodtan mondjátok. Ugye nagyon sok roller van odakint, és itt is az utcában is láttunk egy csomót, ezek a bérelhető, hívjuk így. Ahogy mondtad, egyszer Dunából is kihaláztatok egyet, és még akár helyrehozható lett volna, meg még jelet adott magáról, hogy ő ott van, és foglalható volt, ugye, hogy nyitható volt a térképen, a Dunából kihalázva. Tehát szerintem ezek úgy vannak megcsinálva, hogy nem tudom, örök élet plusz egy nap. Hát azok tényleg, bár ott is vannak érdekesek, hogy így egyszer csak láttunk olyat útszélen, hogy ketté tört. Ketté tört? Hol? Melyik részén? Ahol állsz? Kormány. Ja. De szerintem az valami nagyon nagyot kapott, mert láthatjuk, hogy tényleg mennek vele ketten, hárman. Na igen, ugratnak vele. Abszolút nincs beszabályozva tényleg, tehát hogy az, sőt ott van sztori is, hogy már vettek el jogsit ittas vezetés e-roller miatt. Tehát ittasan vezetett, valószínűleg feltűnt a rendőröknek, az okos vezetés, és akkor elvették a jogsiját. Tehát hogyha rollerezel most már ittasan, akkor ott már elveszik például a jogsidat. Na jó, ezt jó tudni, srácok, hogy amikor azt hiszük, hogy jó, hát akkor majd rollerral megyek, és akkor van egy kis, nem tudom, drinkelés. Nem már. De ezt bent ezek szerint mesélik az ügyfelek, hogy hát azért ilyen a roller, mert hogy hát kocsmából ezzel mentem haza. Ja, értem, hogy behozzák hozzátok szervízre a rollert, és akkor igen. te meg azt mondtad, hogy ez hogy néz ki. Igen.
hogy mi történt, és akkor hát elmesélik a történetet, hogy hát mi történt. Figyelj, ha már történet, most úgy sincsenek sokan, mert péntek délután van, az emberek még vagy dolgoznak, vagy már otthon lazulnak, készülnek a hétvégére. Veled hogy volt ez a kávézós, véletlenül rollerrel meglátogatós sztori? Hát ott igazából a gázkar akadt be. Beakadt a gázkar. Ott nem tudtunk mit, vagy nem tudtam mit csinálni. És te tesztelted? Aha. És akkor egy picit belementél a kép alapján, úgy láttam a... Hát ott neki mentem egy ajtónak. Igen, bementél a kávézóba. Hát, de nem úgy, hogy kinyitod az ajtót. Nem rossz, tehát azért veszélyes tud lenni, én szerintem nagyon megy. Tehát például, amit nekem van tőletek e-rollerem, hogy az első hátsó motoros, ha az első motort is bekapcsolom, akkor kikapar az első kerék. És ez amikor kanyarba kapar ki, mondjuk induláskor, akkor azért úgy tud meglepő lenni, hogyha valaki nem ismeri ezeket az utcokat. El tudsz csúszni amiatt. El lehet csúszni, igen, vagy egy homokfolton, vagy egy bukkanón. Tényleg a bukkanókat ezek mennyire bírják? Ezek mondjuk jól. Mert ezek a magyar utak, kisebbek nem szeretik. Aha. Felfüggesztéses, tehát én azt szoktuk mondani mindenkinek, hogy legyen legalább egy felfüggesztés elő-hátul. Aha. Most már azért a kisebb modelleknél is elkezdtek ráállni arra, hogy mondjuk hiába 25-tel megy, tehát úgy jön ki a gyártótól, hogy 25-tel megy, de már van rajta felfüggesztés azokon is. Tök jó. Meg ennek a jó az ülése is egyébként. Én azt mondom, hogy én papás, hogyha ülsz egy rolleren, de amúgy ez nem rossz képzelt. Hát a srácoktól én mindig megkapom, én így közlekedek, és mindig papa roller. Pedig te nem annyira vagy papa, mennyi vagy? 26. 26, az kevésbé papa. Oké, bár vannak olyan országok, ahol már simán lehetne akár unokád is. Na jól, és milyen sztorik vannak még? Hát rengeteg sztorit tudnánk mesélni. Az a gyerek, amit múltkor mesélt, hogy bejött egy kisebb fiú az anyukájával. Hát az is, rollert akarok! Az is érdekes volt, igen, hogy itt anyukának gyakorlatilag kivárta a hisztit, hogy ő neki már nem volt jó a 400 000-es roller sem, hanem neki az 1 milliós kellett. 1 milliós rollert a kisgyereknek. Mekkora volt a kicsike? 12. Ó, biztos megvan már jogsia is, tud vezetni. Hát igen. És elég nagy hisztit rendezett, és hát anyuka megvette. Megkapta arról. Oké, neked volt ez szabad, vagy csak így nézted a sót popcornnal a kezedbe, vagy hogy kell elképzelni? Kimentek folyamatosan vitatkozni, aztán mindig bejöttek, akkor nem tudtak megegyezni. Én próbáltam terelgetni őket, hogy ne. Tehát, hogy azért ne. Tehát 12 éves gyereknek ne vegyünk már egy olyan rollert, ami 80-nal tud menni. Hiába mondták el, hogy ő már ment 60-nal, meg minden, de azért ne. Tehát, azért szerintem azt ne. Tehát mi mindig megpróbáljuk az ügyfeleknek azt mondani, hogy olyan rollert válasszon, ami neki megfelelő. Tehát bejön 120-30 kilósan, akkor olyat nézzünk neki, amit őt elbírja. Ha bejön egy 12 éves gyerek, akkor ő neki olyat nézzünk, amit neki mondjuk elég. Tehát nem menjen mondjuk 60-nal. Nyilván a szülő felelőssége, hogy ő most azt mondja, hogy akkor megveszi neki. De akkor segítetek választani, azért én úgy érzem, nem? Igen, persze, természetesen. Tehát lehet egy jót mosolyogtok, de tudja, hogy segítetek választani. Tehát én meg igyekszünk tényleg lebeszélni, tehát hogy vegyenek egy kisebbet, 2 év múlva egy nagyobbat. Tuningolni mennyire lehet őket? Alapból kijön a gyárból, hogy jön ki, le van folytva? Vagy mi az, ami jön? Ugye, egy kínai bocs, ugye a cucc? Alapvetően. 80%-ban minden. Tehát, hogy... Ja, értem, oké. De amúgy jól össze vannak rakva, tehát én azt gondolom, ezek eléggé strapabíróak. Igen. Hát ez a márka, ez régen nem volt annyira népszerű, most nagyon népszerű lett, egy-kettő meg nagyon megbízhatóak is lettek. Sokan nyilván fikázzák még őket, meg nem szeretik, de árérték arányban például verhetetlenek, tehát hogy... Tök jó. Szóval mi amikor megjön, és tételezzük fel, mondjuk nem nálatok vásárol valaki, akkor mit kap? Kap egy dobozt, aztán talán nem olyan bonyolult, de állítsd össze? Vagy hogyan néz ki a maga? Igen, hát egy dobozba érkeznek ezek meg általában, és akkor úgy kell összeraknod. De nem sok mindent, kb. 4 csavart kell mindegyiknél összecsavarni, és ennyi. És akkor mennyivel megy alapból? Hát ez modelltől függ, de hogy le vannak-e folytva, inkább ez ami... Van, ami úgy jön, hogy le van folytva, és fel is lehet oldani. Vannak olyanok, amik meg úgy jönnek, hogy nincs lefolytva, annyival megy, amennyivel tud. Meg van olyan, ami úgy érkezik, hogy nem is lehet nagyon feloldani. És az 25-tel megy mondjuk, akkor azzal nem tudunk mit csinálni. Ez most az újabb modelleknél van. Tényleg? Egy pár darabnál, igen, és ott is előbb-utóbb jön majd valami megoldás, de ki kell várni mindig. Na, az kemény. De ha lehet tuningolni, akkor viszonylag egyszerű is lehet akár a folyamat, meg gyors, nem? Van aminél igen, de van olyan, aminél például szét kell szedjük az egész rollert, gépről átszoftverezni, majd utána egy másik szoftvert rárakni, és akkor úgy.
Ja, értem, de akkor ezt megcsináljátok ti, tehát értetek hozzá. Meg. Tehát bármiben tudunk ilyen segíteni. Meg egyszerűen te meséltél volna olyat, hogy bár az nagyon macera, nem hiszem, hogy a kedvenc melótok, de hogy akár úgy is lehet, hogy a kontroller, tehát a szabályzó, mi ez az elektronikát, a vezérlő elektronikát cserélitek akár sajátra, egyénire. Azt is, igen. Aha. Azt is tudjuk. Az időigényes kissé, meg talán még pénzbe is kerül. Aha. Igen, az sokkal nagyobb munka, tehát hogy az... Aha. Tök jó. Mi a helyzet a vízállóságával? Én azt gondolnám, most kiindul a bérelhető cuccokból, hogy elmegy árkomokon, kibír mindent, kiveszem a hóból, esőből. Én mondjuk tető alatt tartom, de mit javasolsz? Van, ami azt mondom, hogy úgy jön, hogy vízálló, és jó, nem kell hozzányúlni, de a többségében mindegyiknél szét kell szedni és leszigetelni. Tehát, hogy De akkor ti még ezt megcsináltok? Tehát, hogyha nálunk vásárolod például, akkor tőlünk úgy kapod meg a rollert, hogy ez már el van végezve rajta, és akkor nem kell idézőjelben még egyszer behoznod, vagy ha máshol veszed idehoznod, hanem rögtön megvan, és az árában is benne van. Csúcs. Fékkel mizu? Nekem most nagyon jó tapasztalatom van a fékkel egyébként. Fékek ugye a gyárilag bovdenes fékekkel vannak felszerelve. Ezek arról híresek, hogy gyakran kell utána állítgatni őket. Jók, tehát hogy meg lehet vele állni. Szoktuk javasolni, hogy tehát ezt is tudjuk például fejleszteni, hogyha hidraulikus féket teszünk. Hidraulikus? Az enyémben talán már az van, igen, nem? Igen. De jól hangzik. És azzal például nincs macera, ezt egyszer felrakjuk, akkor az ameddig el nem kopik a fékbetét, az... Teljesen jó. Bár ezzel lehet, hogy beinteni, mert közelebb kell mennem, hogy megnézem, mit üzennek a srácok. Fordítsd el a kulcsot. A kulcsra van fordítva. Nálam a gomb máshol van, nem itt oldalt. Szuper, megyek közel, megnézem, hogy mégis mi a szitu, annak üzenete ki, hogy mennyire utálja őket. A szabályozás az most úgy alakul egyébként, ha jól tudom, hogy teljesen ketté fogják választani azt, hogy most nagy roller, kis roller, és akkor nagy roller ez általában hozzá akarják tenni 26-tól azt, hogy ez jogsival vezethető a motoros, segédmotoros jogsival. Valami ilyesmit olvastam egyébként. Kellene is, ugye? Ez kellene is. Kötelező sisakkal, meg hasonlókkal. Akkor a biztosítás mondta, az is kötelező lenne. Az most már kötelező. Az most is kötelező, szuper. Oké, mi a helyzet az, hogy hol közlekedhetünk vele? Tehát itt simán, járdán, bicikliúton, közúton, most bárhol, nem? Hát most elvileg járdán is mehetünk, nyilván... Hogy szokták szeretni a kutyások, meg a gyalogosok? Igen. És ez nem van Duda is ráadásul. Ha Kressz szerint nézed, akkor már 30-al mondjuk például nem mehetsz járdán. Ja, tényleg? Tehát ha Kressz szerint nézed, akkor nem mehetsz járdán. Jó, aksi, meddig bírják? Persze ez attól függ, hogy most hány motoros, hogy megyek vele, milyen súlyú vagyok, de valami átlagot tudunk mondani szerintem? Átlagban mondjuk például ez a modell, ez a Kukirin G2 Max nálunk, ezt nagyon szeretik. Nagyon sokat visznek el belőle, tényleg, tehát ezt nagyon imádják. Ez olyan, hogy árban jó is, és tehát nem drága, de nagyon sokat is el tudsz menni vele, meg végsebessége is azért. Mondjuk az enyémnél szerinted nekem melyik van? Nekem a Max? Neked a Master van, Master ez a 2 motoros. Az körülbelül szerinted meddig bírja, ha mondjuk 3 fokozat van rajta, tök jó, 2-esben mondjuk megyek vele. Hát 2-esben, hogyha ilyen átlagban mész, szerintem egy 40 kilométert azért el lehet. Szerintem azért az nagyon jó. Tehát én azt gondolom, hogy ezek erre való kb. Biztos nem mennék, mint az amerikai csóka 120-szal, rollerral, Teslát előzve a highway-en. Láttad azt a videót? Az nagyon vicces egyébként, idézőjelben vicces, igen. Úgyhogy a taxis emberkével, ahogy mondtam, itt az élő elején a taxis emberkével beszélgettem, és hiába van Teslája, tehát elektromos párti mondta, gyűlöli, de a végén kihozta azt, hogy a sok szabálytalanság miatt, amit eléugratnak, vagy hirtelen megállnak, vagy 2-en vannak, 3-an vannak. Hát ez mind az, hogy nincs jogszabály gyakorlatilag értelmesen. És azért. Meg ugye a rendőrök se nagyon foglalkoznak vele, tehát mi azt látjuk, hogy amúgy nem is állítanak meg, nem is foglalkoznak vele. Tényleg, ha már csak nagyon-nagyon nagy szabálytalanságot csinálsz, akkor állítanak meg. De lehet, hogy megfognak, hogyha lesz rá jogszabály, tehát meg van kötve a kezük. Több embert fognak nyilván ellenőrizni, és ott már ugye ki is fog bukni az, hogy mondjuk ez 14 éves gyerek, és nem is használhatná. Itt a kislány, azt néztem, hogy rollert vesznek neki szerintem. Már legalább 4-5 éves volt, úgyhogy ilyenkor már divat ez. Mert hogy nagyon sok van rollerből. És egyébként az is durva, hogy rengeteg helyen van az, hogy most megint előkerült, én azt látom, hogy baleset, és akkor meg széttört, meg úristen mi van, és féljünk tőle, rettegjünk, meg kigyulladt. Igen. Ezekre mit mondunk? Hát a kigyulladt, na, tényleg. Azért ezt tegyük hozzá, most is volt egy Szombathelyen. Az, ami a lakásban volt, és kigyulladt a e-roller. Hát gyakorlatilag a tulaj az el is mondta utólag, hogy ő 2 nappal előtte szétáztatta a rollert,
fölvitte a lakásba, és otthon szárította a címszóval. Szárította otthon, és... Ez volt a cikkben benne, hogy ő hazavitte szárítani a roller, de hogy ő tényleg szétáztatta teljesen az egész rollert, és ő tudta is. Tehát, hogyha mondjuk eláztatjuk, akkor nem érdemes otthon. Tehát, ha nincs egy leszigetelve. És töltötte szerinted? Tehát, hogy vizes volt és töltötte? Azt mondta, hogy nem volt töltőn, hanem csak úgy le volt téve. És akkor az úgy, hát még az így is véleményes, hogy kigyullad, értem, hogy vizes volt, de... Figyelj, azról is volt most egy videó, tehát hogyha megnézzük, akkor mondjuk arányaiban autókra vetítve volt az egész megcsinálva, tehát mondjuk több benzines vagy dízeles autó gyullad ki jelenleg, mint elektromos autó. Csak ha az elektromos autó ég, akkor az nagyon ég. Az nagyon ég. Tehát meg ez az elolthatatlan ilyen mendemondák vannak, ezt nem tudom igaz, vagy nehezen oldható. Nagyon nehezen oldható, tehát tényleg nehéz eloltani. Úgyhogy az, hogyha ég, akkor az nagyon ég. Szuper. Nem tudom, hogy vagytok vele, ti szeretitek-e az e-rollert, vagy az e-rollereseket? Vagy utáljuk éppen őket, most mi újság van, az biztos, hogy ezt, hogy rá... Múltkor 4-en próbáltak ráállni egyre. Nem voltak szomjasak, én azt láttam már, nem sikerült nekik, de azért az, hogy 2-3-an mennek, 2, inkább az most alap. Viszont akkor ez sem lesz engedélyezett, azt mondod. Hát nem, szerintem az semmiképpen. Tehát ez egy emberre lett kitalálva. Ez arra lett kitalálva, hogy 2 menjünk vele. Oké, szuper. Jó, nálatok akkor is lehet szervizeltetni, hogyha nem nálatok vette, nem zavarjátok el. Persze. Jó. Bármi, tehát márka függetlenek vagyunk. Márka független? Igyekszünk mindent megoldani, tényleg mindent. Ha nem is tudjuk megoldani, berendeljük az alkatrészt, vagy valamilyen úton, módon segítsünk az ügyfeleknek. Mondjuk 10-ből 1-2, amit nem tudunk megjavítani. Nyilván van az a határ, amikor meg már nem éri megjavítani, tehát hogy akkor akár, hogy nem éri megjavítani. Az pedig egy teljesen másik kategória. Nyilván azt is megtudnánk, de nem éri meg, az ügyfél is eldönti, hogy akkor ezt elengedjük. Jó, és akkor még annyi, hogy beszéltük előtt, hogy esetleg egy versenyt rendezni majd rollerral, de nem a végsebesség meg a hasonlók számítanának, meg ugratás, hanem az, hogy inkább egy ilyen távolságmérésszerű. Ugye ez még csak alakulóban van a fejünkben. Igen, ezt le is kell mindenképpen szervezzük, és hát nem verseny lesz, tehát ne legyen az, hogy mindenki száguldozik. És a roller mágus mondta, tehát semmi ilyesmi nincsen, de azt tudja, hogy lesznek nagyon menő nyeremények, ugye? Igen. És akkor ilyen távolságmérő alapú, tehát ilyen mondjuk, hogy okos verseny, akkor tényleg így leméred, összegyűjtesz dolgokat, lefotózod, és akkor nagyon egyszerűen jelzed valami felületen, hogy akkor mi a te tipped arra a távolságra, mondjuk 4 pontnál. Vagy hasonló. Van ötletek erre vonatkozók, akkor szívesen veszük azt is, hogy minél izgalmasabb legyen majd ez a, hát nem tudom máshogy nevezni, verseny lesz, csak nem a hagyományos értelemben. De nem kell száguldozni. Igen, nem arról van szó, mint a taxival ott száguldoznak, és akkor hátukon a roller mágus felirat. Még egy dolgot tennék hozzá, hogy miért utálják ennyire. Na, mondj egyet. Hangja. Nincs hangja. Hát jó, de ez minden elektromos kütyűre igaz, nem? Igen, de mondjuk motornál, rógónál hallod, hogy jön valahonnan, és számítasz rá. Ő, a roller pedig jön, és egyszer csak ott semmi. van. Igen. Csak ott van. Kéne rátenni valami hangot, valami mesterség? Nyilván nem. Nem van megoldás, a villanymotornak ez a sajátossága. Igen. De hát figyelj, trolli is létezik, hozzászoktunk azért, nem? Most... Hát hozzá, de most a trolli az nem bújik be melléd mondjuk egy piros lámpán. Ez nagyon igaz. Igen. Mondjuk a kerékpárosnak meg ugyanúgy nincs hangja. Ja, igen, azzal is foglalkoztuk, hogy azt láttam, van egy pár színesbőrű kolléga ott a túloldalt, és akkor éppen jöttek, hozták, vagy éppen visznek el, azt nem tudom, elektromos bringát. Jó, oké, tök jó. Van-e még valami érdekes dolog ezzel kapcsolatban? Valami jó sztorid? Hát sztorit az tényleg bármennyi. Nagyon sok van, mi jönnek hozzátok rengetegen szervizeltetni. Meg nem is nagyon akarunk olyanokat, hogy utána meg gond legyen. Igen, de akkor is kell valami csemegét adni a népnek. Akkor nézzük azt, hogy mi van-e. A Google vélemények azok nagyon jók rólatok, az tökéletes. Tehát roller mágus alatt marha jó véleményeket látunk. És azért egyszer-kétszer előfordul, én mindenhol van az én cégemben is, hogy jön valaki, aki arra hivatkozik, hogy nekem van egy ilyen véleményem a Google-on, képzeld el, hogy túl sok a reklám az Amtekről, ezért adok 1 csillagot nekik. És akkor adott 1 csillagot. Még nem tudtam eltüntetni a Google-ről ezt. Ezzel most mi is szenvedünk folyamatosan. Na. Jönnek ugyanígy nekünk is ilyen spam vélemények, nem tudunk velük mit csinálni. Nézzünk egy olyat, hogy arra mi a véleményed. Múltkor, gyere csak nyugodtan, ez egy laza élő, hogy azt mondta valaki például, hogy nem tudtatok neki árat mondani, vagy valami ilyesmi, és hogy ez hogy felháborodott rajta. Nem tudom, mi volt. Nem valami olyasmi, igen, hogy nem lett neki ármondva, és készen lett egyszer csak a roller, vagy valami ilyesmi volt, de
Mit mondjunk erre? Hát úgy van nagyjából nálunk belőle, hogy ilyen 30 000 forintos javításig ugye nem szoktunk árajánlatot senkinek küldeni, de ezt így előre közöljük is, tehát hogyha ebbe benne van, akkor addig megjavítjuk, fölött pedig hívjuk az ügyfelet, hogy akkor kérje. Ezzel nem is szokott senkinek gondja lenni. De ő nem is járt nálunk, őt is nem is járt nálatok, de jó arc, hogy azért véleményezett. Igen, ő nem is járt nálunk. Most korrekt srác. Most szerintem a legutóbbi ilyen 4-5 darab ilyen egycsillagos véleményünk egyik se volt nálunk. Ja. Egyik se volt. Ez érdekes, hogy valaki van a háttérben, aki így van valami fura dolog. Okosba teszi a véleményeket. És most nyilván már nem sok maradt kint, de volt, hogy egy nap jött mondjuk 10 darab egycsillagunk, és üzentük a Google-nek, meg nyomtuk a spamet. Korrekt. Valaki ránk át, vagyunk nekik szimpatikusak, aztán nyomjanak. Hát szerezünk szimpatikus embereket, akik vagy nálatok vásárolnak, vagy nálatok szervizeltetnek, vagy csak egy véleményt kérdeznek meg tőled, hogy mégis hogyan lehet ezeket használni jól, meg mi a jogszabály, meg mi lesz majd, ami vár ránk. De hogy valami kedvezményt adjunk már népnek. Ha valaki hivatkozik mondjuk, nem tudom, Pedro... Legyen akkor a 12%. Pedro 12. Pedro 12, jó. És akkor a szervizelésből is, meg vásárlásból ez tök jó, tök jó. Túl nagy lelkű vagy. Nem. Én 9-et adtam volna. Jó, nagyon jó. Oké. Na jó van. Még annyi, hogy van valami mini tanácsod arra vonatkozólag, hogyha valakinek ilyen gépsárkánya van, és most nem a bérelhetőekről beszélek, hogy hogyan vigyázzon rá? Bármi. Egy 3 szabályba foglaljuk már össze ide. Az élet nagy igazságát, igen. Ha le is van szigetelve, vízzel óvatosan. Vízzel óvatosan, oké. Jövök vissza. Tárolásnál az aksi, tehát hogyha mondjuk hosszú ideig áll a roller, nem nyúlsz hozzá, ezt neked is majd elfelejtettük mondani, tehát mondjuk például télen lerakod, és azt mondod, hogy most egy 2 hónapig nem nyúlok hozzá. Akkor azt szoktuk mondani, hogy 50%-ra töltsd föl nagyjából az aksit, és azon pihenjen. Néha néz rá az akkura, hogy picit lejjebb merült-e, lehet az, hogy valami meríti. Ha lejjebb merült, föltöltöd, de 50%-on. Akkor van ilyen nyugalmi állapotban az akku. Jó, ezt nem tudtam. És szuper. Ilyen télen se legyen mondjuk kint a hidegbe. Jó, van egy kis házban, abba tárolom. Ilyen 15 fok fölött. Nagyjából száraz, hűvös helyen tartom. Oké. Fenye a kényes belét. Jó, oké. És nagyjából ennyi, vagy még valami? Ne ugrassunk nagyon vele, nem? Hát patkák, ilyenekkel nyilván óvatosan. Oké. Hát meg mindenki vezesse körültekintően. Jó, és mondjuk ismerjük már azért a Kressz legalább valamennyire. Igen. Elgurulok, megnézem, vannak-e kérdések. Van egy pár komment. Na jó van. Hát figyelj, ez amúgy föl fog kerülni a ti YouTube csatornátokat, tehát ott meg lehet nézni majd ezeket az okosságokat, illetve nálatok is lehet nyugodtan kérdezni. Nyilván, tehát bármivel. Te mindig itt vagy szinte, hiszen tiéd a cég. Én is itt vagyok, vagy kollega kint van, és akkor kollega segít bárkinek. Bizonyos határokon belül, mert a telefon így is megállás nélkül csörög. De hogyha bárkinek lenne kérdése, akkor nyugodtan igyekszünk segíteni, de tényleg 0-24-be ég a telefonunk. Tök jó. Úgyhogy igyekszünk mindenkinek válaszolni, vagy visszahívni, tehát visszahívjuk arra odafigyelni. Nagyon PC vagy, meg mindent, tök jól csinálod. Nekem volna még egy ilyen provokatív, jó? Dobjunk be egy provokatívat, ne legyen csak ilyen unalmas, ilyen de jók vagytok. Mert jók vagytok, de mi van akkor, ha valaki bejön? Végig kérdez mindent, mosolygok már, mint hogyha meséltél volna egy ilyen sztorit. Kiokosítjátok, hogy mit, hogyan kell csinálni, és azt mondja, köszi, akkor most én megrendelem a neten. Mert ott olcsóbb x forinttal. Van ilyen, nem? Tudunk mit csinálni. Oké. Ezt mindenkinek elmondjuk, tehát hogyha nálunk vásárolod, magyar garanciás, nálunk garanciás, tehát itt a bolt, itt a szerviz, itt vagyunk, bármi gond van a rollerrel, ide tudsz jönni. Belváros, ugye? Vaskapu utca 10-11, 9. kerületben vagyunk, itt a Boráros tértől. Tehát roller mágus, oké. 5 percre. A neten rendeled, vissza kell küldeni. Várni kell. Illetve te üzembe helyezzitek, azért szerintem ez sem utolsó. És ez még, ami benne van az árban, gyakorlatilag tőlünk úgy tudod elvinni, hogy föl van készítve, nem kell utána még elvinned egy szervizbe. Azt mondod, meghúzzátok a csavarokat, esetleg egy vízmentesítés, ha kéri pluszban, akkor egy jobb fék. Akár. És akkor egy duma után, hogy hogyan használt, hogyan ne használt, tessék, guruljál vele. Így van.
A De gázon, segítünk akkor mindenkinek, nyilván nem örülünk, ha utána nem itt veszi meg. Valami kis srácokkal múltkor, amikor TikTok videót csináltunk, és jöttek a srácok szomorúan, vagy hát vidáman jöttek be, valami kijelző volt a kezükben, és szomorúan mentek ki. És talán mondtad nekem, én emlékszem, túl sok sztori történik vele, de én emlékszem, hogy mondtad, hogy maguktól kezdték el megjavítani, vagy összerakni, és elfüstölt a cucc, és kicsit drága lett volna pótolni. Így van. Hát aki otthon neki áll, annak nem mindig jó a vége. Igen. Ja. Ezt is sokat látjuk, tehát azt nagyon sokat látjuk, hogy otthon neki áll gumit cserélni. Neki áll otthon gumit cserélni, és hozza be darabokba a rollert, hogy nem tudja fölrakni, összekarcolta a felnit. De mondtál valami módszert, valami forró vízbe kell, vagy mikróba kell tenni a gumit, vagy valami hülyeség, akkor könnyebben lejön. Elméletileg annak van fizikai alapja, nem? Hogy igen, hát ha megmelegíted a gumit, akkor nyilván könnyebb. Aha, tök jó. Mikróban ne tegyünk ilyen. Mikróban egy mérgezőket szikrázni fogunk. Ja, igen. Otthon jó kis praktikák. Na jó van, hát akkor elektromos rollerezzünk. Bátorítsuk az embereket, csak normálisan ésszel, minimális tudással azért. Én mindenképp bátorítanék mindenkit, mert nagyon túl van zsúfolva a város. Azt látjuk, hogy évről évre egyre több rolleres van, tehát hogy az tényleg évről évre egyre többen vagyunk. Jó. Ha pedig kérdés van, akkor gyertek be, vásároljatok, szervizeljetek, és akkor Pedro 12 lett a kódunk, hogy kapjanak az emberek, akik erre hivatkoznak némi kedvezményt. A videó pedig fölkerül a YouTube csatornátokra. És ott meg tudják. Meglepő módon ott is rollermágos néven vagytok fönn, gondolom. Jó, tehát akkor ez megtalálható lesz. TikTokon is fönt vagyunk, TikTokon most is. Nincs még kint friss videó. Majd lesz egy csomó videó. Azon is rajta vagyunk. Nagyon szuper.